Jó napot, jó estét kívánok, Sályi András vagyok. Egy jezsuita szerzetes mesélte, illetve mondta el egy interjúban, és úgy mondom, ahogy ő mondta, anya és fia, ketten a konyhában mosogatnak, a fiú törölget. Édesanyám, én pap szeretnék lenni. Csönd, csöpög a víz, hosszú szünet, de akkor jó pap légy, fiam. A mai műsor témája persze nem az, hogy milyen a jó pap, hanem az, hogy hogyan juthat el valaki odáig, illetve hogyan lehet valakit fölkészíteni arra, hogy jó pap legyen. Szeretettel köszöntöm vendégemet, Martos Levente Balást, az Esztergom Budapesti Főegyházmegye segédpüspökét, a Központi Papnevelő Intézet rektorát. Köszönöm, hogy itt van. Én is köszönöm, hogy itt lehetek, és köszöntöm a hallgatókat is szerkesztő úr mellett. Szabad személyes kérdést föltennem? Most elmondtam, hogy történt itt ennél a meg nem nevezett jezsuita szerzetesnél. Önnél? Ilyen konkrét emlékem nincsen, vagy pontosabban a szüleimből mindig áradt az, hogy amit csinálok, tegyem szeretettel, csináljam szeretettel, odaadással, figyelmesen. Az édesanyámtól inkább olyasmit kaptam, hogy félt engem, mert olyan nehéz manapság papnak lenni, illetve egy olyan konkrét beszélgetésre emlékszem, ahol egy pap és egy kántor voltunk együtt, meg még én is ott voltam, és akkor az a szó hangzott el, hogy rendes pap legyél. Persze akkor ez viccelődve volt, mert tulajdonképpen a Ferenc rendességre vonatkozott, de azért nyilván áthallása olyan irányba is van, hogy légy jó pap. Olyan késztetés soha nem volt, hogy szerzetes legyen? Nagyon is. Én gimnáziumban ferencesekhez jártam, kispapkoromban sok jezsuitát ismertem meg, sokat küzdöttem ezekkel a kísértésekkel, de úgy éreztem, hogy az egyházmegye, amelyikben tartoztam, már annyi mindent tett értem, hogy szívesen visszaadok valamit ebből. Ön a rektor. Amikor valaki jelentkezik papnak, én pap szeretnék lenni, akkor milyen alapon ítélik meg? Van valami beszélgetés, valami elmondja, hogy kicsoda, micsoda, milyen alapon mondja azt, hogy igen, ő belőle lehet pap, ő belőle meg egyelőre még talán nem? Ha valaki pap szeretne lenni, akkor az egyházmegyénél jelentkezik, hogyha az illető egyházmegyés papi hivatást érez, vagy hogyha szerzetes, akkor egy szerzetes közösségnek az előjárójánál. Ehhez nyilvánvalóan tartoznak előzetes követelmények, tehát érettségizett fiatalembernek kell lennie. Az adott egyházmegye esetleg bekér különböző vizsgálatokat, egészségügyi alkalmasságit, pszichológiai alkalmasságot vizsgálnak, nyilvánvalóan megnézik a szellemi kapacitását, hozzáállását, az egyházi szocializációját, tehát hogy ennek alapján próbálják mondjuk úgy külső kritériumokhoz kötni azt, hogy amit ő megfogalmaz, hogy pap szeretne lenni, az mennyire megalapozott, mennyire van reális képe önmagáról, a világról, az egyházról, a papi hivatásról, és akkor egy felvételi beszélgetésben összefoglalják mindezt, amin általában a püspök elnököt, tehát az illetékes megyés püspök vagy szerzetesi előjáró, és utána ők döntenek arról is, hogyha fölveszik, akkor melyik szemináriumba küldik. Hivatalosan van egy előkészítő időszak, utána jön a tényleges szemináriumi képzés, ami általában 5 vagy inkább 6 év, és tulajdonképpen az első megmérettetés után, ami a felvételi, a szemináriumi képzés ideje is bizonyos értelemben folytonos készület és folytonos verifikáció annak, hogy vajon ez az út megfelel neki, és mutatja azokat a jeleket, hogy ő belőle tényleg jó pap lesz. Az imént utalt rá, hogy az édesanyja valami olyasmit mondott, hogy nehéz dolog papnak lenni. Nehéz dolog papnak lenni? Szerintem minden komoly dolgot nehéz csinálni. Ugye a görögök azt mondták, hogy a szép dolgok nehezek. Kálepáta kálá, ezt én is kispapként tanultam meg, amikor... Tud görögül? Hát én tanítok is görögöt, igen, de ógörögöt, ugye az új szövetség hát 902-ben még gimnáziumban tanították az ógörögöt. Az idők nagyon változnak. Egyébként az egyik nehézség éppen az, hogy míg mondjuk szerintem az 1950-es évekig inkább már előttük volt egy nagyon egységes világ, amelyikben a hely adott volt. Voltak kiemelkedően nehéz helyzetek, most gondoljunk Ervin Gáborra, aki mondjuk a háború alatt menti a zsidó embereket, és így tovább, de
volt egy nagyon egységes, vagy a mostaninál mindenképpen egységesebb kultúra és elvárás a papsággal kapcsolatban. Ma meg egy nagyon sokféle, sokrétű, sokfelől megközelíthető papi szerepfelfogás van, amelyben a katolikus egyház persze ragaszkodik például a szentségek értékéhez, ahhoz, hogy ezeknek a kiszolgáltatását és azoknak a szabályrendszerét meg lehet tanulni, de emberileg nézve a környezet támogatása sokkal inkább kérdéses, és az is, hogy milyen lesz az a közösség, amelyikkel az a bizonyos immár felszentelt fiatal pap találkozik, azért ez nagyon sokféle nehézséget tud magába hordozni. Egy ilyen közbenső kérdés a komoly kérdések közé. A pap a beszédét, a prédikációt a szószékről mondja, vagy ott az oltár mellől? Van ilyen intenció? Szerintem manapság a legtöbben az ambót használják, a felolvasó állványt, mert az az ige hirdetésnek a helye, vagy egész pontosan a szentírásnak a kitüntetett helye. Püspököknek illik az oltártól beszélniük, a szószéket pedig én úgy látom, hogy egyre ritkábban használjuk. Miért? A régi világban az akusztikus berendezések sokkal egyszerűbbek voltak, a szószéknek volt egy akusztikai jelentősége, mondjuk Rómában lehet találkozni ilyen hatalmas hangvető eszközökkel is, amelyek, hogy is mondjam, robosztus természetűeknek megengedik, hogy egy nagy templomot is a hangjukkal betöltsenek. Ott már Atyapasa réten a régi időkben, igen. És úgy van, és ez manapság viszont a leggyakrabban mikrofonkérdés és hangosítás kérdés. De látni is látom, tehát akkor most elárultam. Én annak a híve vagyok, hogy a pap menjen föl a szószékre, ott beszéljen, ott látom. Egyébként jobban is hallom, nem tudom miért, nyilván hangosítás van, de akkor is. Nekünk azt tanították, hogy a koncentrációt és az ébren maradást egyébként segíti, hogyha valaki egy enyhén megemeli a fejét. Tehát, hogyha fölemelt fejjel ül valaki, most akkor jobban próbálkozom, hogy akkor jobban koncentrálok, igen. Állítólag igen. Tehát ezzel együtt én néhányszor prédikáltam szószékről, fölülről, amelyiknek van egy sajátos hangulata. A mai ember egy kicsit nehezen is szokik ehhez hozzá, az igehirdető maga is. Evangélikus templomban emlékszem egy ökumenikus imaóra alkalmával, hogy iszonyat magasról kellett beszélni, ez Répszalakon történt, akik onnan származnak, talán emlékeznek erre a helyre. De a sárvári katolikus templomban is emlékszem, hogy jó magasra föl kell menni, és hát meglepő. És lenne szakadjon, de ez csak zárójel. Ez is egyébként vannak ilyen félelmek mindig, de hogy az embereknek a reakcióit talán az ember, hogyha, hogy a német mondja, auf Augenhöhen vagyunk, akkor a szemmel magasságban vagyunk, akkor jobban látjuk, hogy mi történik a másikba. Fölülről beszélni, mint stílus, az ma nagyon visszataszító, és nagyon nehéz úgy beszélni fölülről, hogy az ugyanakkor a szívet szólítsa meg. Most említette az evangélikus templomot, megint egy kis kitérő. Én tudom, hogy az ön édesapja evangélikus volt. Ön katolikus pap lett, az édesanyja katolikus volt, ezt is olvastam. Hogy mondjam, ez ennyire világos út volt? Megint kitérő, de mégis. Ez nem mindig világos út, se az én életemben, se a szüleimébe, de az, hogy nem lettem evangélikus, az elég gyorsan világossá vált. Az, hogy én a katolikus hitet tanultam meg akkor, amikor az ember a szívéhez közel engedi a hitet, ez is egy ténykérdés. Bizonyos értelemben eléggé mélyen belevetettem magamat a katolikus egyházba ahhoz, hogy az evangélikusokkal való kapcsolatom az be kell, hogy valami inkább felszínes, de nagyon szép. Az utóbbi időben tulajdonképpen jobban van ilyen kapcsolatom, mint ifjabb koromban volt, és ezt nagyon értékesnek találom. Az édesapámnak az édesapja egyébként lelkész volt, őt én nagyon kiskoromban emlékszem, hogy láttam például prédikálni. Szerintem nagyon érdekes itt Magyarországon az, hogy másféle tónusban, másféle stílusban, néha még a szóhasználatot, az igehirdetésnek a stílusát tekintve is tényleg máshogyan beszél egy protestáns lelkész, mint egy katolikus pap. Szerintem tanulhatunk egymástól. Gyakran mondják, hogy a katolikusok kevésbé konkrétan beszélnek, gyakran nehezen találjuk meg a mindennapi élettel kapcsolatot, hajlamosabbak vagyunk szólamok mögé rejtőzni. Csupa olyan kérdést mond, amit meg akarok kérdezni. Nem, ez nem volt szándékos. De tényleg az a helyzet, hogy nyilvánvaló, hogy a lelkészeknek a szocializációja az adott esetben egy másfajta. Az is érdekes egyébként, hogy ha az egyik szülő katolikus, mondjuk az édesanyja katolikus, akkor a lánygyerekek szoktak katolikus hitre
nevelődni, bocsánat, a fiúk pedig az édesapjuk vallását követik, de önnél ez pont fordítva volt. De Nálunk az történt, hogy az édesapám, hát anélkül, hogy a szüleimet most különösebben ki akarnám adni, de ezt máskor is elmondtam már, és azt hiszem, hogy ők sem csak annyit mondjon, botránkoznak meg. Igazából a mi gyerekkorunkban édesapám elfordult a vallásgyakorlástól, és mi mind a négyen, akik testvérek vagyunk, mi mind a katolikus templomba jártunk. Így nálunk nem az a kérdés, vagy nem az volt a kérdés, hogy melyik szülőt követjük, hanem az, hogy édesanyák elvisz minket a templomba. 4 fiú? 3 fiú, 1 lány. Akkor a lány volt a kedvenc. De egy pap a mai világban, ahol mondjuk a közösségi médiával kell megküzdeni, mit mondhat az embernek? Szóval a prédikációra visszatérve, az egy fontos dolog. Tudom, hogy nem a legfontosabb, de fontos dolog. Mit mondjon a pap a prédikációban? Tanítják? Mit mondjon? Én a perikópa nevű tárgyat tanítottam éveken keresztül. De ezt le kell, hogy fordítsa nekem. Igen, a perikópa az a szentírási szakasz, amelyiket egy adott misében, mint evangéliumot felolvasunk, és ugye abból indul ki jó esetben a prédikáció vagy homília, tehát az ige magyarázat. A perikópa tárgyat azt én olyan szellembe igyekeztem tanítani, hogy a szentírás maga egy párbeszédnek az emléke, amelyeket Isten folytat az ő népével. Ugye ezt a népet az Ószövetségben a zsidó népnek, vagy Izraelnek szoktuk nevezni, az Új Szövetségben a keresztények világában legalábbis elsőben az egyházat értjük alatta. Vagyis amikor a pap igehirdetést végez, tehát mondjuk prédikációt mond, akkor egy olyan párbeszédbe kapcsolódik bele, amelyet Isten kezdeményezett az ő népével, amelyiknek a hívek a tagjai. Tehát én azt tartom lényegesnek, hogy egy létező, egy bizonyos értelemben a születésünkkel megkezdett párbeszédbe kapcsolódunk bele, és ez nagyon nagy óvatosságot is igényel, annak a megértését, hogy vajon hol tart a másik abban a párbeszédben, ami így ebbe az élethossziglan tartó folyamatban zajlik, és szerintem valahogyan vegyítenünk kell azt, hogy a Szentírást is magyarázzuk, tehát hogy konkrétan azt az igehelyet, amelyik ott a középpontban van, és annak alapján, vagy annak kapcsán eljussunk valahogy egy olyan élethelyzetig, amelyikben az adott emberek, akik ott előttünk vannak, ülnek, vagy vannak, vagy lehetnek. Eljutanak a máig? Szerintem sokszor nem, és jobb lenne, hogyha gyakrabban. Mindenkinek szerintem erre megvan a maga technikája. Én gyakran érzésekből indulok ki. Abból indulok ki, hogy mi emberek, bár nagyon sokféle helyzetben élünk, az emberi alapérzéseink, félelmeink, vágyaink, reményeink, örömeink, bánataink, azok nagyon hasonlítanak egymásra. És hogyha megpróbálok egy ilyen érzést megfogalmazni, megragadni, érthetővé tenni, és azt a Szentírásba is felfedezem, akkor találok egy olyan közös nevezőt, ami sokakkal összeköt. Ugye Ferenc pápa azt mondta, hogy minden prédikációban legyen egy gondolat, legyen egy kép, és legyen egy érzés, hogyha jól emlékszem. Milyen hosszú legyen a prédikáció? Vagy most leragadtam a prédikációnál. Ez fontos. Egyébként kétségtelen a katolikusoknál is nagyon fontos, pedig ugye százalékosan kisebb helyet foglal az Isten tiszteletben, mint mondjuk protestáns közösségben, de nagyon fontos. A kispapoknál, a prédikációs gyakorlatoknál retorikát? Van retorika, igen, és ott ilyen 7,5 percet biztatunk. Én magamnál sajnos az utóbbi időben azt vettem észre, hogy öregszem és hosszan beszélek. Na, megmondom miért, bocsánat, a szavába vágtam, megmondom miért kérdezem. Én, mint rádiós szerkesztő, azt tapasztaltam, hogy ha eljutunk egy pontig, és akkor nagyon jó. Mondjuk az adás fél óra is nagyon jó. De ha már 40 perc, akkor már túlfutottunk rajta, és ami eddig jó volt, az is elvész. Nem tudom, érti-e? Abszolút így van. Van egy régi mondás, hogy az első 10 perc a híveké, vagy Istené, a második 10 perc a papé, a harmadik 10 perc az meg az ördögé. Ez jó, ezt akkor tanítják. Ezt mondjuk, igen, és szerintem az az igazság, hogy sok mindent tanítunk, amit aztán az atyák 10-20-30-40 év után, mint hogyha elfelejtenének, de hát ez így van. A mai ember rohanós életet él, egy előadást is ma úgy képzelünk el, hogy interaktív, úgy képzelünk el, hogy vetítenek hozzá. Egy prédikációból, hát 4 óra után nagyon gyakran nehéz már fenntartani a figyelmet. A pap magányossága létezik? Szerintem létezik, igen. Hogyan lehet fölkészíteni a kispapokat erre?
Az igazi nehéz dolgokra én azt gondolom, hogy előre lehet tudni, hogy az majd lesz, de hogy az pontosan milyen lesz, azt nem tudjuk. Azt tudjuk tenni, hogy ami most van belőle, azt megpróbáljuk észrevenni, és valahogy az életünk részeként megérteni. Tehát magányosként nem csak papként leszünk, hanem papnövendékként is már lehet magányosnak lenni, diákként is sokszor hallunk arról, hogy már középiskolában mennyit szoronganak a gyerekek, vagy általános iskolába, és nyilván egy más helyzet, de én azt gondolom, hogy az igazi nevelés, egyrészt tudunk, hogy mondjam, rövid mondatokat mondani arról, hogy mit kell csinálni olyankor, de másrészt a valódi felkészülés a rövid mondatok mellett az, hogy érzelmileg megtanulunk, vagy próbálunk őszinte légkörben lenni, amelyikben a problémák lehetnek, a kérdések lehetnek. Kihez fordul a pap? Mit tanítanak? Kihez forduljon? Hát millió probléma adódik, millió kérdés. Millióféle kapcsolata van egy papnak. Az alaphelyzet ugye minden egyházmegyében van, vagy kell, hogy legyen egyházmegyei spirituális. Azért ez egy olyan modell, egy előjáró. Ez egy lelki. Egy másik paptestvér, aki arra van kinevezve, hogy ő a papok lelki gondozója legyen. De ez azért én még kevés egyházmét láttam, ahol ez igazán jól működött. Hangsúlyozni igyekszünk a papi barátságoknak a fontosságát, a papi kapcsolatoknak az értékét. Elvileg a püspöknek is az egyik feladata, egyébként a püspököknek annyi feladatuk van, hogy azt lehetetlen megcsinálni jól. Ezt mondja egy püspök. Ezt én segédpüspökként mondom, de valóban így látom. Tehát, hogy emberileg ez túlterhelés, de elvileg a püspököknek is az egyik első feladata. Ott volt, amikor Ferenc pápa azt mondta a magyar püspököknek, hogy ha azt látják, hogy hívta őket egy papjuk, és éppen nem tudták felvenni a telefont, akkor az első dolguk legyen, hogy visszahívják őt. Tehát, hogy van egy olyan közösség, amelyikbe beletartozik mondjuk 50, 100 vagy 150 pap, meg egy püspök, és a püspöknek persze van egy segéd csapata, akiknek jól kell jelen lenni ebbe a közösségbe, akiknek azon kell igyekezniük, hogy abba a paptestvérek megtalálják a helyüket, a megfelelő kapcsolati módjukat. Most minél nagyobb egy egyházmegye, ez annál gyakrabban azért vannak nehézségek is, olyanok, amiket nem tudunk mindjárt, vagy nem lehet mindjárt megoldani, vagy hosszabb távon kialakult bajokkal csak hosszú távon lehet valamit csinálni. Szerintem ma növekszik egy tudatosság abba az irányba, hogy egy papnak is vannak nehézségei, nem szégyen, tehát nem kellene, hogy szégyen legyen, hogy ő is adott esetben mondjuk szakemberhez menjen, nem szégyen, hogyha pszichológushoz például, nem szégyen, hogyha orvosi váróba találkozunk össze valakivel, és így tovább. Nyilvánvaló, hogy mindig vannak, pont a pszichológiával vannak mondjuk így elméleti különbségek, elméleti kérdések is. De az, hogy vannak olyan helyzetek, amelyeket kezelni kell, és nem szabad félrenézni, ez világos. Interjú voltam egy papot, ránéztem a frizurájára, és akkor kérdeztem, van fodrásza? Igen, és kondizni is járok, mondta, és én néztem rá, amire magyarázólag hozzátette, hogy kirakatban élek. Ez nehéz? Ez néha nehéz. Én most amióta püspök vagyok, ez kb. 3 éve, akkor még inkább úgy érzem, hogy kirakatban élek. Most már mondjuk, hogy a komfortzónámon túl is kirakatban. Ugyanakkor azt is el kell mondanom, hogy ahhoz képest, amit úgy előre elképzeltem, én azt tapasztalom, bocsánat, hogyha ez most bután hangzik, hogy ha normálisan viselkedem, akkor az emberek velem is normálisak. Tehát, hogy tulajdonképpen gyerekkorunkból szerintem nagyon sokan hozunk magunk, én biztosan hoztam magammal egyfajta szinte eltúlzott tiszteletet az egyházi emberek iránt, ami nem baj, a tisztelet az jó. Néha az a tévedés, hogyha azt gondoljuk, hogy ez egy olyan, hogy is mondjam, glória, ami a létet teljesen meghatározza. Ha a tisztelet messzeséget jelent, valami ilyesmi? Talán valami ilyesmi, így van. És hogy ugyanakkor pedig emberek maradunk, és akkor tudunk valamit azt hiszem tényleg tenni, hogyha emberként is jelen tudunk lenni a szentség közelébe. Néhány nappal ezelőtt olvastam az interneten, hogy Amerikában egyre többen járnak templomba, és az volt a magyarázat a fiatalok közül, bár így lenne, nem tudom, hogy tényleg így van-e. A magyarázat az volt, hogy azért, mert ott egy közösséget keresnek.
mennyire tudják felkészíteni a kispapokat arra, hogy közösséget teremtsenek? A trendek nagyon sokfélék. Nyugat-Európában is beszélnek arról, hogy idén tavasszal már megint rekordot döntött a húsvétkor megkeresztelkedett felnőtteknek a száma. Amerikáról most nekem elsősorban az jutna eszembe, hogy ott egyébként tényleg nagyon közösségiek a plébániák, sok szempontból anyagilag is például sokkal önállóbbak, de ez egy másfajta hagyomány. Másfajta világ, igen. Ugyanakkor azt is mondanám, hogy Amerikában növekszik például a hagyományosabban gondolkodóknak a száma. Tehát, hogy a papi szerep az megint, erősebben ritualizálódik, jobban megmutatják a ritusnak, a szertartásoknak a zárt rendjét. A közösségi életre a leginkább a szeminárium készít fel, tehát elvileg a szemináriumi képzés az 5-6 év közösségi életet jelent, és az egyik mondjuk aggasztó jel, hogyha egy papnövendék éppenséggel nagyon elzárkózó a többiekkel szemben, mert abból indulunk ki, hogyha itt és most nem tud kapcsolódni a hozzá hasonló fiatalokhoz, akkor hogyan fog másokhoz később. Ha 100 kispap van, akkor hány kispap morzsolódik le az idők során? Mert nem mindenki alkalmas. Az érzésem szerint most olyan 1/4, 1/3 lenne a szám. Tehát azért ez még mindig egy elég magas a lemorzsolódási arány, de ez az utóbbi években nem ismernék még ekkora számot sem mondani. Itt az egyes egyházmegyék másféle taktikát folytatnak, van, ahol jobban fölvesznek mindenkit, és aztán később meglátjuk, van, ahol meg azt mondják, hogy jobban szűrjük meg az elején. Ha egy pap kilép, volt egy kollégám, aki pap volt, de kilépett, kiugrott, így mondták annó, de ő, hogyha elvégzi a szertartást, akkor az érvényes? Ő neki akkor már felesége volt. A katolikus egyház szerint az nem érvényes. Olyan határhelyzetekben, tehát például, hogyha valaki halálveszélybe kerül, és éppen ott van egy pap, akkor ő ki tudja szolgáltatni érvényesen például úgy emlékszem, a bűnök aluli feloldozást megadhatja neki. De ez a keresztségre is igaz, hogyha vészhelyzet van, akkor bárki keresztelhet. Ez így van. Tehát a katolikus egyház megpróbál ebbe a világba élni. Tehát a szentségek rendjének van egy hogy mondjam, a világ jelenlegi állására vonatkozó dimenziója, amelyikben, hogyha valaki rátette az életét erre a szolgálatra, akkor abban várjuk, hogy kitartson. És hogyha valaki ettől eláll, akkor ebben nem tud. Tehát, hogy bizonyos értelemben szeretnénk azt sugározni, hogy a kimondott szónak van értéke. És hogy ebben a papság az nem csupán egyszerűen egy időleges foglalkozás, hanem egy hivatás, ami egy életre szól. Mindjárt vége a műsoridőnknek. Mennyire tölti ki az életét az, hogy ön a rektor a Központi Papnevelő Intézetben? Ez valami egész különleges dolog? Ez azért most nagyon meghatározó a számomra. Ide költöztem, hogy itt lakjam a szemináriumban, reggelinél ott ülök a kispapokkal együtt, ebédnél, hogyha otthon vagyok, ha nincsen más tőnd, akkor tehát együtt étkezünk, napközben esetleg találkozunk, tanítom őket, tehát tanórákat is tartok. Az évnek a körforgását azt meghatározó, hogy velük vagyok vagy sem, de azért közben kétségtelen, hogy lett egy csomó olyan feladatom, amelyik nem oda a szemináriumhoz kötődik, megpróbálom ezeket így odavinni. Néha eszembe jut, hogy az apukám mondjuk annak idején, aki mérnökként dolgozott, hogy ő nem sokat mesélt nekünk arról, hogy mérnökként miket csinál, de volt egy hobbija, idegenvezetést is vállalt, és arról például sokkal többet mesélt. Én valahogy így gondolom, hogy a papnövendékekkel nagyon sok mindent meg tudok osztani, néha ők egyébként nagyon kedvesen érdeklődnek, hogy mi van, hogy van, és én is igyekszem tényleg velük lenni. Nagyjából itt vagyunk a végén. Egyébként tegeződnek a kispapokkal? Én magázom őket. Magázom őket, igen. Miért? Engem is magáztak, emlékszem a jezsuita atyákra. Amúgy támogatom. Én is magáztam a gimnáziumban a diákokat, zárójel. Azt a felelősséget, hogy ők akarnak papok lenni, és tulajdonképpen a saját képzésükért is azért ők a felelősek, felnőtt emberek, ezt én nem tudom róluk levenni, és nem is akarom levenni. Nekem a magázáshoz valami ilyesmit fejez ki. És amikor egy kispapot fölszentelnek pappá, akkor azért egy könycsepp legördül a... Könycseppre Jó, nem most emlékszem. túlzok, persze, igen.
Igen, néha aggódom, olyan értelemben, hogy vajon mit hoz számára az élet, milyen lesz neki a kezdés és a folytatás. Vannak, akiknél nagyon örülök, másoknál meg úgy dörzsöm a kezemet, hogy na, nem volt vele könnyű, remélem majd visszakapja az élettől. Hát reméljük, hogy így lesz. Kedves hallgatóink, műsorunk vendége Martos Levente Balázs, az Esztergom Budapesti Főegyházmegye segédpüspöke, a Központi Papnevelő Intézet rektora volt, technikus kollégám Bójás János és Polc Péter, a szerkesztő Sályi András. Püspök úr, itt folytassuk, nem nagyon sokára. Köszönöm szívesen. Köszönöm a figyelmet, Sályi Andrást hallották, a viszonthallásra.